Ez meg lesz, Gábor. Meg lesz ez. Menni kell neki. Látod, itt már nem fut a spanyol se olyan gyorsan. Mi a Nils is elindult a német? Micsoda? Nem áll! Nem hallod? Micsoda? Ez erős a Gábor nagyon, szerintem. Gyerünk Gábor! Gyerünk Gábor! Que no hay peligro de que eso, que aguante ahí, porque luego va a tener el final de 800. Nem megy fel a lengyel, nem iszonyat gyors. Szerintem, ha a spanyol nem fog ellépni, akkor nem tudom mi lesz itt. Ez durva lesz, 6 kör még. Nem futnak gyorsan, hallod? Abszolút nem. No más, Raúl, no más, ahí. Gábor! Raúl, va a tirar el grupo, no más. Meg fog szakadni, a német meg fog szerintem szakadni. És még a norvég fog majd menni majd föl. Meg lesz bronz, szerintem ott érmes lesz a Gábor. Nem fog az ére állni a Gábor. Nem is kell. Azt a leszek mennyire erős, hallod. Gábor, Gábor! Hát ott már van egy rés, látod? Menni fog a Gábor. Az a kérdés, hogy milyen színű lesz az érem. A többi nem tudom elképzelni, hogy oda fog érni a többi. Egyszerűen nem tudom elképzelni. Ez a 3 ember itt elő. Gyerünk Gábor! Olyat fog lépni, figyelj mindjárt. Na most a Gábor is mozdul, nem fogja bírni a spanyol szerintem. Most megy a lengyel az azt a koron. Gábor! Gábor! Oda néz a Gábor. 2 kör van még hátra, menni kell velük. 1 kör van még hátra, most tolni kell, szerintem a spanyol meg lesz.